Na itt vagyunk Szofi. Annánál. Szia Sziasztok. Anna! Na hát gratulálunk, te nyerted meg a két versenyt is nyertél tulajdonképpen. Az egyik a Miss Champik, úgyhogy oda is Köszönöm adnánk szépen. a nyereményt. Használd egészséggel. Köszönöm szépen. Egyrészt, másrészt meg megnyerted a Tuti Szakács február versenyt is. köszönöm. Kért szépen. étterembe Köszönöm. az ajándékutalvány. Ez pedig a Vintage Gardenben a 50 000 forintos. Bizony, Vásárlási kedvenc utalvány. étterem, nagyon jó étterem, nagyon szeretjük. Na, de hát örülünk, szép. hogy tetszik. Köszönjük szépen. Nagyon szívesen. Nagyon örülünk neki. Megmutatjuk itt közben Ja, a igen, bocsánat. nézőknek is. Itt van. És itt pedig az ígért Victoria's Secret cuccok. Úgyhogy nagyon gratulálunk még egyszer, Köszönöm szépen. és használd egészséggel. Fogom mindenképpen. Aztán majd... És a továbbiakban is sok-sok szavazatot, és happiness tag. Hát én most már másokat bátorítok, én kimaxoltam ezt így az elején szerintem, úgyhogy... Na, jól van. Köszönjük szépen, hogy Én is játszottál. nagyon köszönöm szépen.